Hello, köszöntök mindenkit a csatornán. Ma egy ünnepi ételt fogok készíteni, nem csak karácsonykor, hanem bármikor ünnepi alkalmakkor el tudjuk készíteni. Ez úgynevezett Lungenbraten, tulajdonképpen ez a sertés szűzérme, aminek az ára tulajdonképpen nem volt egy veszedelmes, majdnem több mint fél kiló, illetve majdnem fél kiló és 6,56 euróba került. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó ár volt, és ezeket most nem is kell tulajdonképpen a hártyáitól megfosztanom, mert eleve már úgy választottam, hogy ne kelljen ilyesmivel foglalkoznom. És akkor hát így néz ki, elég jó, nagy, hosszú darab. Így jó, nagyon gyönyörű, nagyon szép az áru. Hát még majd lehet, hogy itt egy picit megtisztítom, de nem tragédia. El fogom kettőbe vágni, és akkor amit még fogok csinálni, be fogom tekerni majd sonkába, nagyon-nagyon vékonyan felszeletelt úgynevezett Schinkenspeck. Nagyon-nagyon vékonyan, szóval ennyire vékony sonkába fogom majd betekerni. Fogok majd hozzá készíteni spenótos rist, amit a húshoz fogok használni: fokhagyma, köménymag, kakukkfű, bors, észszerecsendió és só. Vajban egy picit meg fogom futtatni, tehát egy kérget fogok képezni, és utána fogom sütni. Örülök, hogy nem kapcsoltál el, tehát amint mondottam, elvágom kettőbe, és ezt meg fogom csak simán vajon és olívaolajon egy kis kérget fogok rá képezni a húsra. Itt van azért még egy-kettő ilyen hártya, ezt azért leszedem. Hát nem vészes. Nem vészes, még itt is van egy pici. Igazából. Jó. Ahogy mondtam, kérget fogok képezni a húsra. Opa. Dobok alá egy kicsi fokhagymát, hogy már kicsit vegye fel a fokhagymás illatokat. Szórok rá egy pici sót, és a fűszerekből egy keveset, amiket kikészítettem. Okay. Majd egy párszor forgatom. Megfordítom. Ezt a felét is egy picit megsózom, és a fűszeres sóval egy picit megkezelem. Így. Okay. Ezt menet közben találtam ki, hogy ezzel a finom zsiradékkal, ezzel a húsízű zsiradékkal fogok készíteni egy mászást. Ezt így menet, amit nem mondtam az elején, de most akkor menet közben meg fogom a fokhagymát reszelni.
összeadom a fűszereket. Nagyon kevés, mindenből egy késsegnyi. Pici olívaolajat öntök rá, hogy legyen egy textúrája. Van még egy picit. Azt szeretném, hogy a hús jó szapos legyen. És hogyha már van egy kis zsiradék, akkor nagyobb esélyünk van rá, hogy oké. Na már most megkapta a kérget, úgyhogy megvárom, egy picikét hűljön ki. Ahogy mondottam, készítek egy mártást ebből a finom zsiradékból. Vízzel fogom felönteni. Na, gyerünk! Csak egy picit kell a oké, már eléggé barna a liszt. Öntek hozzá körülbelül 2 deci vizet. Tehát egy evőkanál volt a liszt. Végül is minden fűszer benne van. Wow! Még kell egy pici víz. Hopp! Pici, mert úgyis ezt még újra fel kell forralni, mielőtt tálalva lesz. Díszítésképpen rakok bele egy kis metélőhagymát, szárított metélőhagymát. Oké. Szuper, és teszek bele egy kanál skírt, vagy skírt, ezt az izlandi tejterméket. Így. És azért szeretném, hogy legyen egy kis színe, teszek bele csilit, de elhagyható. Só kell bele. Finom. Oké. Még talán egy kis borsot teszek bele extra. Így. És akkor most ezt félreteszem, és foglalkozok akkor tovább a húsival. Ahogy már mondottam, a hús egy picit langyosra hűlt, és itt van, előkészítettem a sonkaszeleteket, és akkor ebbe fogom betekerni. Szuper! És akkor ez bemegy a tepsibe, és akkor nézzük a másikat. Hoppá! 3. Nem baj, hogyha egy picikét több a sonka, úgyis össze fog egy picit sülni, és akkor
akkor így. Wow. Vissza mi atyánk, hát, júj. Hát a fűszer, ugye? Hogy én mindig milyen stresszbe vagyok, amikor forgatok? Mind a két felét, ezt most így megfordítom, és akkor teszek rá egy picit. És a másikat is le kell bontanom, hát azért. Szóval mindenki hibázik a konyhába, csak ez itt nyilvánvaló, amikor forgat az ember, akkor kénytelen mutatni a hibákat is. Így szépen. Oké. És hát akkor vissza mi atyánk a másikkal, mert ugye nem lett kész. Hát nem lett befűszerezve. Hát kérem szépen, miért nem tetszenek ide kiabálni, hogy hello, nem jól tetszett csinálni. Valami nem stimmel. Jó lenne egy kicsit élőzni is. Egyszer, nem tudom. Jó. Tehát tulajdonképpen akkor most már a sütőt előmelegítettem 205 fokra, és hát egy 30 percig fogom sütni első körbe. Oké. És akkor megy a sütőbe. Akkor itt van az előkészített szűzérme, sertésszűzérme, és megy a sütőbe. Amíg a húsunk sül, addig a baby spenótot egy picit feldarabolom. Ez már meg van mosva és meg van szárítva. Egy pici olajon meg fogom futtatni. Vajon, nem olajon, vajon. Dobok bele egy kis fokhagymát. Nagyon keveset. A vajat megpirítottam, vagy a fokhagymát megpirítottam, belerakom a csöppvizet öntök alá, és hozzá fogom adni már is a rist. És akkor most már a 2 pohár rist hozzáadom, megmosott rist. Teszek hozzá egy kis sót. Oké. És picit pirítom tovább. A rist egy kicsit megpirítottam, fölkezeltem, és most hozzáöntöm a vizet. Tehát a mércém szerint másfél, tehát egy pohár rizs, akkor másfél pohár víz. Ez majd ellenőrizni kell, mert
különböző, ez basmati rizs. Meg fogom látni, hogy 20 perc múlva hogy áll. És akkor most csak letakarom. Hadd főjön. Mutatom a megsült szűzérmét, és következik a tálalás. Elkészült a rizs, picit össze fogom keverni. Így, és akkor már hozzáteszem a tálaláshoz. Mutatom közelről. Így néz ki. Szerintem gyönyörű lett. Most már, hogy jól megfotóztam, mert a lényeg a húson van, teszek hozzá mártást is. Wow. Wow, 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 wow. Akkor ezt a végtelenül egyszerű és nagyon finom receptet ajánlom a figyelmetbe, hogy készítsd el, és hát nagyon egyszerű a recept, nem kell hozzá nagy tudomány, és hát egészségedre. És még mielőtt elbúcsúzok, megkóstolom. Nagyon finom. A hús puha, kellően sós és fűszeres. Ilyen. Köszönöm a figyelmet. Nagyon jó lett. Ajánlom a figyelmetbe ezt a receptet. Készítsd el. Ups. Na, ne. Hogy? Ez a sonka fenséges. Köszönöm a figyelmet, minden jót, jó egészséget! Szeretnélek megkérni arra, hogy amennyiben tetszik a csatornám, tetszenek a recepteim, és nagyon fontos, hogyha szimpatikus vagyok nektek, akkor kérlek benneteket, iratkozzatok fel, lájkoljátok a recepteket, és írjatok kommentárokat, mert a YouTube algoritmusa ezeket szereti, és így talán több emberhez eljutna a receptem, és hát köszönöm szépen is, minden jót nektek!